Sziasztok! Ez a Metin 2 Mester Next. Na mindegy. Ez az játék konkrétan egy nagyon jó, és nem lehet vele játszani konkrétan. Minden van benne. Hát könnyebb fejlődni. Hát most nem egyes szintet fogok bemutatni. Én 44-es szintű ninját. Ja igen, vannak, hogy nehezebb fejlődni másokkal. Hát, ja, erre vonatkozik dolog. De amúgy nincsen más dolog a Metinben, csak annyi. Metin, ja igen, meg 9-es vértet kapunk mindig. Aki nem ismeri a Metin, gyorsan lépjen fel az oldalára. Aki pedig ismeri, jó játékot. Minden van ebben a játékban konkrét. Bármit meg lehet találni. Jó, hát nem mindent, van egy hát be lehet rakadni több dolgokba, van benne PvP, minden, sok minden van, nem hazudok. Igen, tényleg jól van elkészítve. Én nagyon örülök, hogy ezt most kaptuk, de hát mit mondjuk. A játék bizonyja, hát egy harcos. Ilyen öldöklős, fejlődéses. Jó, kitalálták a Metint. A Skype nevet egyelőre nem fogok mondani. Igen, Hypercam-mel veszem, ezt itt be is mutatom. Na, töltsém el. Na, azért. Tölts. Igen, hát már az ilyen látszik. Az itt a játék is beadja. Go. Na igen, bakra terület, én itt fejeztem be. Ja igen, 30-as szinten már csákány is elérhető. Itt vagyunk egy csákasszal, aki, ja igen, lehet optolni. És hát itt menni kell oldokolni, mint most én. És akkor le kell verni ezeket a szörnyeket. Nem rossz, volna lehet őket. És mit mondjuk erről a játékról? Egy harcos. Itt minden van ebben a játékban, nem hagynak ki olyan sok mindent. Úgyhogy, hát induljunk. Harcolni kell. Főleg harc. Olni ezeket a hülyéket. Vannak ilyen erősebbek. Akik annak látszanak, pedig nekem nem jönnek valami nagyon sokat. Elhaláloznak konkrétan. Csak harcolni kell konkrétan, de érdekes harcok vannak benne. Jól elkészültek, és hát... A háttérben hallottok hangokat, bocsánat. Igen, van Baby Pegasus. Nagyon megörültem, hogy megláttam. Hol van? Ott látjátok, úgy néz ki. Van low is. 200 mm-re most jut. Ja igen, ebben a Metinben még szükségünk van. Kis próbálni még egyszer. Én egyszer úgy szoktam. Így. Szóval elő a lovadat. Sem. Ja igen, a ninja annyit kell tudni, hogy lóról kevesebbet. Ez. Meg, ja. Amúgy nekem most, hát vége a videónk. Sziasztok! Sziasztok! Most fel benyomtam majd. Ez itt a Metin 2 Mester Next. És öldökölni fogunk. Ez nem egy sorozat lesz, nem fogom mondani, hogy ez lesz.
hasonlítani fog a sorozatokhoz. És konkrétan hát itt öldökölni kell, mit mondjuk még erre a játékra, fejlődni kell, az úgy szent. Eddig le az életemet jócskán. Nem támadtak. Hát, ja, igen, ez a játék. Hát itt, ja igen, a lovat nehéz előhívni. Na, itt van a ló. Na, ennyi az egész, felülünk rá és kész. Na. Igen, van egy ilyen mód. Ezt akkor használjuk. Igen, Ctrl H, úgy lehet felülni a lóra. És igen, a lóra is lehet lenni, vagy állni.
hát persze, most nem szólaltam. De most... Na. Igen, vannak küldetések, ezeket bizony be kell tartani, mert ha nem tartsuk, akkor jó nekünk. Na, most nem szólalok. Hogy nem dúltálom. Karib Arblogs. Belagoltam. Na mondjátok, nem szeregépem, csak dúlzsok, mert én megjelzik. Aj, menj haza. Hiába ütem meg, úgysem tudnak megölni. Nem hoznak le annyi életet konkrétan. Igen, be lehet akadni, mint előbb most akadtam be. Na, hol van már az a karibál szarházi kacsog buzi. Éppen benned vagyok, képzeld. Anyád biológ. Ennek nem örülök. Igen, a küldetésük miatt nem nagyon szeretem, mert én... Ja, igen, az ölésről most mutattam. Hát, konkrétan ennyi volt a videó. Majd találkozunk. Hát... ja, igen.